Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok, üdvözöllek benneteket a csatornámon. A mai napon Facebook hirdetéshez fogunk képet elkészíteni. A képernyőn látható képet fogjuk megtervezni Canva-ban lépésről lépésre. Maradjatok velem! A Facebook kampánnyal kapcsolatos követelmények a Facebook oldalán megtalálhatóak, a videó leírásában a pontos linket be fogom másolni. Itt fogjátok meglátni, tehát, hogy milyen követelmények vannak a kampánnyal kapcsolatban, milyen típusú kampányokat lehet létrehozni, és a részletes specifikációk megtalálhatóak a képekre, a videókra vonatkozóan, a carouselokra és a kollekciókra is egyaránt. Nézzük meg most a képekkel kapcsolatos specifikációkat. A jobb felső sarokban ki tudjátok választani, hogy a hirdetést hol szeretnétek megjeleníteni, és akkor azzal kapcsolatban fogja kilistázni a szükséges specifikációkat. Ilyen például a design követelmények, hogy milyen legyen a képtípusa, az aránya, a rezolúciója, illetve a hirdetésre vonatkozóan, hogy a szöveg hossza mekkora lehet, hogy a fejlétszöveg hossza hány karakterből állhat, és egyéb technikai követelmények is itt felsorakoznak. Megnézhetitek, hogy a hirdetésnél milyen célt tudtok beállítani, ez majd egy későbbi videónknak a része lesz, ahol részletesebben majd elmagyarázom, illetve hogy milyen gombot tudtok beállítani az adott típusú hirdetéshez. Nézzük meg most például a Facebook Story-ra, hogy milyen követelmények vannak. Ugye ide nem csak videó, hanem kép is beilleszthető. A design követelményeknél itt is mutatja, hogy milyen fájltípus, milyen arányú képet szeretnénk, és hogy a szövegre vonatkozóan milyen követelmények vannak. Megtaláljátok itt a Reels-eket is. Erre hasonlóak a követelmények. És hogyha átkattintok a videókra, akkor ott is ugye ugyanúgy, tehát írja, hogy Facebook feednél milyen fájltípus MP4, MOV és GIF az engedélyezett, és az egyéb részletes specifikációkat is meg fogjátok találni ezzel kapcsolatban. Na de vágjunk is bele akkor a képünknek a megtervezésébe. A canva.com linken kattintsunk a Create a Design gombra, kezdjük el begépelni azt, hogy Facebook hirdetés, vagyis Facebook ad, és itt látható, hogy fel fogja sorolni az összes elérhető vászonméretet, és a méreteket pixelben. Mi most az 1080x1080 pixel méretű vásznat fogjuk használni további tervezésre. Amikor megnyílik a vásznunk, a jobb felső sarokban elnevezzük a dizájnunkat. A baloldali eszközsávban a legfelső fülön, ami a Design, ez alatt láthatóak az előre elkészített dizájnok, innen tudunk közvetlenül beemelni kézdizájnt további felhasználásra, vagy inspirációt gyűjthetünk ezekből. Most, ha a felső keresőbe beírom a Fashion Cult szót, akkor az ahhoz kapcsolódó dizájnok fognak kilistázódni. Mi ezúttal nem fogunk előre elkészített dizájnt használni a munkánkhoz, hanem a teljes dizájnt mi fogjuk megtervezni. Jelöljük ki a dizájnunk hátterét, és az Elements tabon írjuk be a Model Cult szót, majd szűrésnél jelöljük ki a sárga színt. Ezt követően kattintsunk a fotókra. A sárga hátterű képek között megkeresem a nekem tetszőt. A megfelelő képre rákattintok, és így átviszem a vászonra. Kinagyítom a képet, majd ráigazítom a vásznamra. Kijelölöm a képet, majd az Edit Image alatt
A Background Removerrel eltávolítom a hátterét. Majd kijelölöm a teljes vásznat, és rákattintok a Background Colorra, és itt kiválasztom a sárga színt, hogy a teljes vásznam sárga színű legyen. Változtatok a kép pozícióján, viszont ez még valószínűleg változni fog a felette elhelyezkedő szöveg függvényében. További szerkesztés előtt a Settings alatt bekapcsolom a margókat. Ez az a keret, amin belül kell az összes szövegünknek elhelyezkednie, hogy minden eszközön szépen látható legyen. Közben elhelyeztem az első címsort, a text opcióra kattintva. Kinagyítom a szöveget, megváltoztatom a betűtípusát valami hangsúlyosabbra. Elhelyezem most az alcímet, ezt is kicsit kinagyítom. Boldra állítom a vastagságát. Megnézem, hogy középre igazítottam-e. Majd elhatároztam, hogy a szövegeket a vizuális elemnek a bal oldalán fogom elhelyezni, így a margó széléhez igazítom. Nem teljesen a szélére, mert az nem tanácsos, hagyok egy kis helyet. Megnézem, hogy minden elem egymás alá kerüljön, pontosan ebben segítenek a függőleges vonalak. Most el fogok helyezni egy gombot, ugye az Elements alatt a Shape-eknél rákattintottam a gombra, befestettem most azt feketére, elhelyezem a képen, egy kicsit ránagyítok, duplázom a fenti szöveget, így pontosan azt a stílust fogja megkapni ő is, fehérre állítom, átírom a szövegét, és elhelyezem a gombon. A felső eszközsávban az Effects alatt tudjátok még a szövegnek a stílusát szabályozni különböző effektekkel, ezeket ki tudjátok próbálni. Mi most beállítottunk itt valamennyi outline-t, ennek szabályozható a vastagsága, és ugyanúgy a színe is állítható, ha valamilyen másmilyet szeretnétek, de mi most maradunk a fehérnél. Most duplázom ismét ezt a szöveget, ugyanis szeretném megjelölni a logónak a helyét. A függőleges lila vonalak segítségével ráigazítom a vásznamra. Szeretném, ha a többi szöveg fölé kerülne. Itt most a címre még ránagyítottam. Duplázom most a felső logó szöveget, és elforgatom azt, szeretném a dizájnon elhelyezni még a weboldalnak a címét. Ennek is valószínűleg a helye még változni fog. Lekicsinyítem. Majd az Elements alatt egy négyzetet viszek a képre, kinagyítom, hogy takarja a vásznamat, majd elforgatom, ugyanis szeretnék egy másodlagos hátteret a szöveg mögött elhelyezni.
Tartva az elemen a kijelölést, jobb klikkel a Layers, majd a Show Layers gombra kattintok, hogy elhelyezzem az elemeket egymás felett. Átrendezem az elemeket, hogy ne takarják egymást. Majd ennek a másodlagos háttérnek keresek valamilyen más színt. Ugye a Canva beépített AI-ja már kiolvasta a modellel kapcsolatos képről a színeket, így azokat fel tudjátok használni. Én most kiválasztottam ezt a sötét hátteret, ebből kifolyólag a rajta elhelyezett elemek színén változtatok. Nagyon fontos ugyanis, hogy meglegyen a megfelelő kontraszt a képeinken az olvashatóság szempontjából. Átszínezem még a gombot és a gombon levő szöveget, mivel az a legfontosabb elem ugye a képen, a CTA-nk. Állítok a főcímen is. Itt az effekteknél ugye ezt a vastagságot szabályozom. Majd a keresőbe beírom, hogy discount, és a grafikák alatt keresek olyan elemet, amit szeretnék elhelyezni a képen dekorációként. Itt látható, hogy mennyi típusú ilyen jelzés van, ami akciókra vonatkozik. Én most ezt az egyszerű elemet elhelyeztem, átszíneztem, lekicsinyítem, elhelyezem a vásznam sarkába, kijelölöm, és itt fent láthatjátok ezt az átlátszóságra vonatkozó opciót, itt a csúszkával tudjátok szabályozni. És tetszés szerint tudjátok sokszorozni ezeket az elemeket. Most rákattintok ismét a keresőre, és beírom, hogy overlay, majd a grafikák alatt keresgélek háttérmintázatokat, hát találok olyat, ami illik ehhez a képhez. A nekem tetsző elemre rákattintva ráhelyezem azt a vásznamra. A színét átállítom fehérre, kinagyítom, hogy fedje a képünket, és ismét a layerekre kattintva beállítom, hogy ne fedje a már meglévő elemeket, vagyis hátrahúzom a hátterek közé, de előtte letörlöm ezeket a kis dekorációkat, ezek nem fognak kelleni. Miután elhelyeztem a megfelelő helyre, az átlátszóságán állítok. Elnézve így az összképet, a webcímet átteszem most másik helyre, és ugyanígy igazítok a szöveges elemek pozícióján. És elkészült a dizájnunk. A dizájnotokat a jobb felső sarokban található share, majd a download opcióra kattintva tudjátok a megfelelő formátumban elmenteni. Ezt követően már fel tudjátok használni a megfelelő Facebook kampányotokhoz. Remélem, hogy ebben a videóban is mutattam számotokra újat, és hogy ezt követően könnyebben fog menni a kampányokhoz a vizuális elemek tervezése. Szép napot kívánok nektek, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!